大家好，大家好，我是安娜，我是小平。我们两个人一起出发去斯洛文尼亚。Let's go！ 这地方很可怕的。Ladies first 。哦，我们成功了，哈哈哈哈。可以放在这里。哪里有呢？有点不好看。怎么了？ Válasszon fizetési módját. Wow. Helyezze be a kívánt összeget. Kérjük, vegye el a listát a bizonylatnyomtatóból. Köszönjük, hogy nálunk vásárolt. Ez nem a határ. Ez nem a határ. Jó, tehát nem tudjuk, hol vagyunk. Omen puhutaan Omen vai aika vuotiaali, sanonko Omen isin sai Slovenia. Omen ikä sai Slovenia. Actually, weaving. Jó, most már nem értem a táblákat, akkor átjöttünk.这5个小时，所以我们停一下，休息一下。我们在斯洛文尼亚的首都ljubljana的旁边。 Kamera rossz, mert el van törve, de azért mi nagyon jól szórakozunk. Ebből a sávból kéne átjutni abba a sávba. Senkit nem érdekel az a záróvonal rajtad kívül. Na, nekünk is kéne egy szirénapank, és megúsznánk a dugót. De miért nézném mindenki ilyen meglepetten a rendszám miatt, vagy azért, mert tilosban járok? Azt írja, hogy ez egy zsákutca. Azért megpróbáljuk. Szerintem nem véletlenül írták, hogy ez itt Zsófi, nem baj, ha bevallom, hogy én most izgulok. Ez az? This is it. This is it.
我们找到了这个在 APP 里面推荐的停车场，但是我们到这里后才发现我们不能在这里睡觉，所以现在我们要出发找另一个地方。我们很累，先休息一下，然后找一个更好的地方。好像还有一个位置啊，这是他们的车。我们见面两个朋友们，他们推荐我们这个地方。Yes. Se kyllä sotakieltäistä. Yes. 我们去做晚餐。